Ismeritek azt a viccet, hogy az Ács a villanyszerelő, a művész, az üzletember, a volt tűzoltó, a román a magyar az ír, az introvertált az extrovertált, 24 éves a 84 éves, a kezdő és a profi bemennek egy kocsmába. Nem? Ebben a történetben egyedül az a vicc, hogy igaz. És hogy nap mint nap én is bemegyek velük. Persze nem a kocsmába, hanem egy furnéllemezekből készült díszletvárosba, és így ez a sok ember sem inni, hanem filmet forgatni megy oda be. Hogy közelebb hozzam hozzátok a történetemet, egy egyszerű feladatot hoztam nektek. Arra kérnelek titeket, hogy mutatkozzatok be a mellettetek ülőnek. Elég csak az egyik oldalinak. Köszönöm szépen. Most pedig arra kérnélek titeket, hogy cseréljetek vele helyet. Tudom, hogy ezzel nem leszek népszerű, most mégis arra kérnélek titeket, tegyétek ezt meg. Nagyon szépen köszönöm. Amiben most gyakorlat útján is belekóstolhattatok, az a kvázi ismeretlen emberekkel végzett csapatmunka legkisebb egysége volt. Remélem minden simán ment. Vannak olyan szakmák, ahol a csapatmunka sokkal nemesebb célokat szolgál, mint az enyémben, vagy sokkal keményebb. Ott vannak az orvosok, a tűzoltók. Én viszont a saját filmes hátteremet ismerem, úgyhogy abból merítek. Vegyük hát a viccbeli embereket, és tegyük őket össze egy díszletbe. Napi 10-16 órára, fél éven keresztül, lélektani, pénzbeli, időbeli nyomás alatt, adjunk hozzá mindenféle időjárási jelenségeket, sarat, fagyot, esőt, kánikulát. Ezeknek a sokszínű embereknek mégis valahogy össze kell dolgozniuk, hogyha azt szeretnék, hogy a forgatás végére egy összefüggő film készüljön el. Ezek a körülmények talán elsőre úgy hangzanak, amiket szerencsére a világ nem filmes részének nem kell nap mint nap átélnie. De gondoljatok bele, hogy ahol és akikkel ti dolgoztok, a ti saját nehezítő körülményeitekkel, ott minden flottul megy. Szupermotiváló a főnök, mindenki a gondolataitokat olvassa, vidáman túlóráznak. Lehet, hogy az így van, de akkor meg nem értem, hogy a Google miért tett ki nekem 3/4 másodperc alatt több mint 180 000 találatot a csapatépítő tréning kifejezésre. Ha ez csak a mi filmesek problémája lenne, ezeknek a cégeknek már rég csődbe kellett volna menniük. De mi van olyankor, hogyha azokkal, akikkel ti is és én is egy csapatban dolgozunk, azoknak az embereknek nem adottsága a csapatmunka, a jó csapatmunka. Hogyha ezek az emberek soha nem is fognak megváltozni, és főleg, hogyha hiába várom, hogy feltalálják a klónozást, hogy végre olyan jó munkaerővel dolgozhassak, mint én. Ezekkel szemben azt kell, hogy mondjam, a jó csapatmunkára való készség nem egy veleszületett adottság. Nem a személyiségünkön múlik, és pontosan arra épül, hogy mindannyian különbözőek vagyunk. Így tudjuk lefedni egymás vakfoltjait. A karrierem legelején, a főiskolán azt tapasztaltam, hogy csapatot kellene vezessek, de senki nem azt csinálja, amit én kérek. Aztán diplomával a hónom alatt a nemzetközi filmszakmában azt tapasztaltam, hogy másoknak kellene csapatot vezetniük, de senki nem azt csinálja, amit ők gondoltak. Aztán megtapasztaltam azt is, hogy megint csak mások vezették pont ugyanazt a csapatot, és mindenki azt csinálta, amit ők gondoltak. Eleinte úgy véltem, hogy talán ez a jó kommunikációs készség meglétén vagy hiányán múlhat, és önfejlesztő törekvéseim közepette ráakadtam a Toastmasters-re, ami egy globális retorika klub hálózat. Itt viszont egy csomó olyan szakmát és fogalmat ismertem meg, amikről addig nem is hallottam. Vezetői készségek, coaching, soft skillek, mindset, motiváció. Itt megmutatták nekem, hogy a jó csapatmunka, tehát a csapatvezetői és csapatjátékosi készségek valójában egy nagyobb eszköztár, mint csak a kommunikáció, ám azt is, hogy ez tanulható. Olyan emberekkel találkoztam itt, akik azért jártak össze hetente, hogy ezen készségeiket fejlesszék. Ami remek. De akkor hol találom én a saját szakmámra vonatkozó ilyen jellegű feljegyzéseket? Hogy csinálják a filmszakmában azok, akik ezt jól csinálják? Kerestem az interneten, olvastam a szakmabelieknek íródott szakmai lapokat, könyveket, workshopok után kutattam, interjúkat hallgattam, ám pár
halvány utaláson kívül nem igazán találtam semmit. Csak technikai és művészeti leírásokat találtam, hogy ember a gépekkel, vagy ember a képekkel hogyan dolgozzon együtt. Hogy ember az emberrel hogyan, semmit. Nyilvánvaló volt, hogy ez az én hibám, és én keresek rossz helyen, és egy fesztiválon ezért oda mertem menni a világ operatőri szakmájának 2 legnagyobb újságírójához, és nekik is feltettem a kérdést. Mire ők is bevallották, hogy nem ismernek ilyen forrásokat. Úgyhogy elkezdtem én magam megkérdezni olyanokat a filmszakmában, akiknél láttam jól működni a csapatmunkát. És örömömre, de egyben szomorúságomra is, egy bizonyos ponton mindannyian azt mondták nekem, de jó kérdéseket teszel fel. Ezeket még soha nem tette fel nekem senki. De miért nem? Főleg egy ilyen szakmában, ahol ennyi minden múlik a csapatmunkán, miért nem tesszük fel ezeket a kérdéseket? Nos, amikor nekiálltatok helyet cserélni, azt gondoltátok, hogy a másik pont úgy gondolja a helycserét, mint ti. A helycsere végül is egy egyszerű feladat, és logikusnak tűnik, hogy mindenkinek ugyanazt kell, hogy jelentse. Mégis azért láttam én, hogy nem ment minden gond nélkül. Mindenkinek megvan a saját elképzelése egy feladatról, és egyáltalán nem biztos, hogy a tiéd és az enyém megegyezik. Talán jó példa, képzeld el, hogy a kezedbe veszed a telefonodat, megnyomod rajta az e-mail alkalmazás ikonját, mire az kisvártatva kikapcsol. Vagy kiírja, hogy az üzenetek törölve. Ne adj Isten azt, hogy a böngészési előzmények továbbítva az alábbi címzetnek, szerelmem. A falhoz vágnátok? Na ez a frusztráció, pontosan ez a frusztráció, amit a rossz csapatmunka közben éreztek. Tulajdonképpen ilyenkor nem is az emberekre vagyunk mérgesek. Az indulatokat az váltja ki bennünk, hogy megnyomtunk egy gombot, amiről azt gondoltuk, hogy tudjuk, mit csinál, és nem az történt. A többiek tehát nem hülyék, csak máshogy működnek. A helycsere valakinek úgy él a fejében, hogy közben szembefordulok a másikkal. Másnak úgy, hogy hátat. Van, aki otthagyja a kabátját a karfán, van, aki magával viszi. Van, akinek a hagyományai meg sem engedik, hogy egy idegen mellé leüljön, vagy fáj a lába, és segítségre lenne szüksége. Valakinek kaland és kihívás, van, aki fél tőle. És ez még csak egy helycsere. Nem a Gyűrűk ura forgatása, vagy ami sokkal fontosabb, égőházból életmentés. Nincs 2 ember a Földön, akik életük során ugyanazt tapasztalnánk meg. Ez pedig ahhoz vezet, hogy akár csak egy egyszerű feladat is, mint a helycsere, teljesen más-más képeket és érzéseket idéz bennünk. Mindenkinek így egy saját kis külön világa alakul ki, amiben ő él, és senki máséval nem azonos. A nehézségeket pedig azt szüli, hogy a sok kicsi különálló világ között nincs átjárás. Az átjárásban az gátol meg minket, hogy van egy hibás alapfeltevésünk, mi szerint mindannyian ugyanabban a világban élünk. És legfőképp az, hogy ti mindannyian az én világomban éltek. Ez amúgy érthető, hiszen soha egyikünk sem élt még a másik bőrében. Viszont pont ez az, amiért gyakran fel sem tesszük ezeket a kérdéseket. Kívülről nézve magunkat csapatmunka közben, gyakran úgy viselkedünk, mintha minden nemű erőbefektetés nélkül működnie kellene a telepátiának. Viszont a csapatmunka az egyéni munkához képest több idő és energiaráfordítást igényel. Minden egyes alkalommal bele kell ezeket adjuk ahhoz, hogy biztosan megértsük a másik világát, és hogy meg tudjuk értetni a sajátunk működését. Ez az egész folyamat viszont csak egy újabb készség és szokáshalmaz, ami gyakorlással megtanulható. Végül van egy megnyugtató hírem a számotokra, a lehetőségetek lesz majd visszacserélni a helyeteket, ám ezúttal szálljatok rá egy kis időt és energiát. Kérdezzetek, hogy a másik szótárában mi a helycsere jelentése, és türelemmel segítsetek megérteni a másiknak, hogy a ti világotokban ez mit jelent. Köszönöm szépen.